Szervusztok, csodavár lakók, köszöntelek titeket és a babamama klubosokat is egyben, valamint a zengősöket is üdvözlöm. Egy húsvéti külön foglalkozással köszöntelek titeket, hiszen nem sokára itt van a húsvéti hétvége, és erre mindenkinek közösen készültem pár mondókával és dallal. El is kezdjük, mondókával kezdjük először. Azt hiszem, hogy mostanában, hát sokat süthettek otthon, vagy ha még nem sütöttetek, akkor most kezditek a nagy húsvéti készülődést, úgyhogy mondunk először egy sütős mondókát, jó? Kezünket kitesszük, és azt mondjuk, hogy töröm, töröm a mákot, sütök vele kalácsot. Aki vesz, annak lesz, aki nem vesz, éhes lesz. Mondjuk még egyszer, kitesszük a kezünket, jó? És megtörjük a mákot a finom kalácshoz, jó? Na, kezdhetjük. Töröm, töröm a mákot, sütök vele kalácsot. Aki vesz, annak lesz, aki nem vesz, éhes lesz. Nagyon ügyes. Akkor kezdhetjük egy másik, vagy folytathatjuk egy másik mondókával. Az pedig igazán egy finn mondóka, amit le lett fordítva, de ugyanúgy a sütésről szól. Na! Süssél, süssél rétest, tégy rá cukrot édest. Aki eszi, az a lány, soha sem lesz halovány. Elmondjuk még egyszer, jó? Lehet csiszitolni a kezetekkel, lehet tapsolni a ritmust a kezetekkel, vagy dobolhattok a térdeteken, jó? Na, akkor most én tapsolni fogok, jó? Süssél, süssél rétest, tégy rá cukrot édest. Aki eszi, az a lány, soha sem lesz halovány. Ha kisül a tepsi, gyere gyorsan, vedd ki! Ha nem mozogsz szaporán, oda ég a vacsorám. Ez a második verszak, úgyhogy elmondom a másodikat még egyszer, jó? Ha kisül a tepsi, gyere gyorsan, vedd ki! Ha nem mozdulsz szaporán, oda ég a vacsorám. Na, elmondhatjuk még egyszer egybe a kettő verszakot, jó? Úgy van, hogy süssél, süssél rétest, tégy rá cukrot édest. Aki eszi, az a lány, soha sem lesz halovány. Ha kisül a tepsi, gyere gyorsan, vedd ki. Ha nem mozogsz szaporán, oda ég a vacsorám. Na hát reméljük, hogy kiveszitek gyorsan anyával és apával a tepsit a sütőbe, és nem fog oda égni. Na hát, a húsvétról beszéltünk, ugye? Itt van a szép húsvéti tojás, amit mi úgy mondunk, ugye, hogy ki hozza a húsvéti tojást? Azt mondjuk, hogy a nyuszi, ugye? De hát azért abban megegyezhetünk, hogy ki tolja nekünk azt a tojást? Hát a tyúk anyó, a tyúk anyó. És most a tojásról mondunk egy mondókát. Ahhoz, ha ketten vagytok otthon, akkor vagy szemben ültök, vagy a kisebbek beülhetnek anyának az ölébe, és akkor úgy van a mondóka, hogy kérsz egy tojást? Tessék! Csak forgatom a kezembe, csak forgatom a kezembe. Jaj, megroppant! Hopp, összetört. Elmondjuk még egyszer. Kérsz egy tojást? Tessék! Csak forgatom a kezembe, csak forgatom a kezembe. Jaj, megroppant! Hopp, összetört. Na, hát, hogyha húsvétnál maradunk, nyusziról beszélgettünk,
de és a tojásról, meg a tyúkanyóról. A tyúkanyót egy kicsit ide lefektetem, és beszélünk még egy másik állatról is, mégpedig a, mindjárt mutatom, mondhatjátok is, mielőtt én kimondom, a bárányról. A nyuszit egy kicsit most leteszem így, hogy a bárány legyen itt előttünk. Júlia, Julcsi, hát nem is tudom, pár éve költött egy mondókát, és a bárányról szól. Ezt fogjuk most megtanulni, jó? Aki lehet, hogy emlékszik rá, az engősök közül lehet, hogy van, aki emlékszik rá. Úgy volt, hogy birike barika bárányka, fekete foltos a bundája, göndör-böndör a szőre, kifut a mezőre. Na, elmondom még egyszer. Birike barika bárányka, fekete foltos a bundája, göndör-böndör a szőre, kifut a mezőre, kifut a mezőre. Lehet mutogatni is, vagy tapsolni is lehet, tapsal, vagy dobolhatunk is a térdünkön, jó? Úgyhogy birike barika bárányka, fekete foltos a bundája, göndör-böndör a szőre, kifut a mezőre, kifut a mezőre. Kicsit a barit most kicsúsztatom ide a szélére, ide a tojások elé, inni. És megkérem Nyuszikát, hogy segítsen egy kicsit zenélni. El is veszem. És mi van itt nekem, ugye, a csörgő tojás, és Nyuszika fog segíteni a csörgő tojással kísérni a bárányos dalt. Ha van otthon hangszeretek, akkor ti is kísérhettitek most a citera játékot. Egyszer elénekeljük, és majd utána eljátszom nektek citerán is a bárányos dalt. Most a csörgő tojást és a nyuszit is, és akkor elénekeljük még egyszer a citerával, jó? Hogyha így a húsvétnál tartunk, akkor locsolóni vers nélkül nem húsvét a húsvét. Remélem azért, hogy otthon, családi körben a fiúk csak meglocsolják a lányokat, mert hát anélkül nem húsvét a húsvét. Készültem egy húsvéti locsoló verssel, és az pedig a rózsavirágról fog szólni. Ha látjátok, a piros színű az a rózsa, és a rózsavirágról fog szólni.
azt hasonlítjuk a szép lányokhoz. Ide ki is teszem a rózsavirág szálat egész csokorral, és mondhatjuk, hogy rózsa, rózsa, szép virágszál, szálló szélben hajladozzál, napsütésben nyíladozzál, meglocsollak, illatozzál. Elmondom még egyszer, fiúk, nagyon jól figyeljetek. Rózsa, rózsa, szép virágszál, szálló szélben hajladozzál, napsütésben nyíladozzál, meglocsollak, illatozzál. Na hát, remélem, hogy van még más locsoló vers is a tarsolyotokba, de gondoltam, hogy én is segítek nektek ezzel az egyel. Egy dalt szeretnék még énekelni veletek, az is egy virágról fog szólni, méghozzá az ibolya virágról, és énekelhettek velem, kísérhetitek hangszerekkel, dobolhattok a térdeteken, ahogy szeretnétek. Eléneklem először, jó? Na. Szövegét, mély erdőn ibolya virág, elrejt jól a boróka ág. Minek is rejt az az ág, gyere tágas a világ, mély erdőn ibolya virág. Mély erdőn ibolya virág, és zárásként van még egy dal a tarsolyomban, az is virágokról fog szólni. Az egyik virág, amivel kezdődik igazán, az itt lóg bele éppen a kamerába. Én nálam éppen egy sárga színű van. Biztos tudjátok, már mondtátok is magatoktól a tulipáról. Sokan ismerik ezt a szép dalt. Több virág is szerepel benne. A tulipán, a szegfű, a szarkaláb és a zsája, úgyhogy ami gyógynövényként is használunk, úgyhogy ezt a dalt eléneklem nektek. Kezdem is, jó? És utána újra eléneklem nektek a citerával, jó? Hely tulipán, tulipán, teljes szegfű szarkaláb, telekertem zsájával, szerelemnek lángjával. Nyisd ki rózsám kapudat, hadd kerüljen váradat. Rózsafának illatja
az én szívem bíztatja. Éneklem még egyszer a citerálva, jó? Hely tulipán, tulipán, teljes szegfű szarkanál, telekedtem zsájával, szerelemnek lengjával, kiski rózsám kapudat, hadd kerüljen váradat, rózsafának illatja, az én szívem biztatja. Ezzel a dallal kívánok nektek nagyon-nagyon boldog, áldott és békés húsvéti ünnepeket. Vigyázzatok magatokra, egymásra, egyetek finomakat, játszatok jókat, és a fiúk mindenképpen locsolják meg a lányokat. Nagyon sok szeretettel gondolok mindenkire, itt Nagyszebenben és Brüsszelben is, valamint Magyarországon. Hogyha nézik, és bárhol a világon, sok szeretettel kívánok kellemes húsvéti ünnepeket. Sziasztok!